Kérem, engedjék meg, hogy szép alkalomból kiemelten is üdvözöljem a most avatandó 10. A-osztály tanulóit. Bal, jobb, bal! Bal, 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 jobb, bal! Helyben járás! Bal, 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 jobb, bal! Én Lépási Réka rendészövendét fogadom, hogy intézményünk hűséges tanulója leszek. Mindenkor betartom az iskola házirendjét. Magatartásomban és viselkedésemben a helyes utat tartom szem előtt. Felnevelő iskolám érdekeinek megfelelően járok el. A rendet és a fegyelmet minden törvényes eszközzel fenntartom. A